Kell-e évtervezni, és mikor? Nem tudom, ti hogy vagytok vele, de nekem egy kicsit elegem lett abból, hogy az utóbbi 3 hétben a Facebookon már se látok, mint hogy tervezzél évet. Komoly üzletág épült ki erre, rengeteg különböző zseniális évtervezőt találhattok, amit töltsetek, levegyetek meg, csináljátok így, lehet ez színes, szagos, már könyvet is vehetsz ebben a témában, tehát tényleg minden adott arra, hogy te leüljél és elkezdjed megtervezni a 2024-es évet. De biztos, hogy muszáj neked most megtervezned a 2024-es évet. Én azt gondolom, hogy soha nem jó valamit azért csinálni, mert általában azt szokták csinálni, vagy általában így illik csinálni. Én hosszú évekig egyáltalán nem csináltam évtervezést, és akkor ilyen 3-4 évvel ezelőtt kezdtem neki, és nekem egyébként nagyon jól bevált egy ideig. De amikor csináltam is, akkor sem december 28-án vagy január 3-án. Nagyon gyakran fordult elő, hogy én ezt január végén vagy február elején kezdtem el csinálni, mert akkor ért el hozzám, és akkor éreztem azt, hogy már úgy látom magam előtt, hogy mi az, amire vágyok, amit tervezek. És lehet, hogy neked se pont most január 3-án a legjobb leülnöd évet tervezni, mert pont nem vagy olyan állapotban, pont nem arra felé jár az agyad, pont lehet, hogy csak arra tudsz koncentrálni, hogy mi lesz a következő 2 hétben. Ezért én tényleg óvlak attól, hogy csak azért csinálj valamit, mert hogy mindenki ezt nyomja a fejedben. És egyébként biztos-e, hogy neked a teljes 2024-es évet kell megtervezned? Az is lehet, hogy rövidebb időszakra sokkal jobb, mert azt még pontosan látod előre, és arra még tudsz valódi akciótervet is létrehozni. Nekem legtöbbször egyébként 3 hónapos terveim vannak, ha bár valljuk be, hogy csinálok éves tervet is, de nem mindig, és semmiképpen nem akkor. Lehet, hogy te pontosan 3 hónapra látod jól előre, hogy miket tervezel. De az is lehet, hogy te jövőre mész vissza a gyesről, vagy pedig éppen most fejezel be egy egyetemet, és az mondjuk 2 év múlva lesz. Mi akadályoz meg abban, hogy te 3 éves tervet csináljál, mert tudod, hogy 2 év vagy 3 év múlva lesz az a biztos pont az életedben, amikor egy nagy változást tervezel. Egyáltalán nem biztos, hogy neked most ebben az évben olyan komoly változások vannak az életedben, vagy olyan komoly események, amiket meg kell tervezni, mert lehet, hogy egy hosszú távú folyamatban vagy benne, ami most éppen így megy a maga útján, és a komoly pontok később lesznek. De az is lehet, hogy nem tudod egy egész évre előre látni, hogy mik is azok, amik történnek, mert például nagyon-nagyon sok minden változhat körülöttünk, és ezért neked az a jó, hogy 1 hónapra, 2 hónapra, 3 hónapra, vagy 4 hónapra írod meg ezt a tervet. De ami a legfontosabb, hogy csak és akkor üljél le, hogyha ez valóban megérik benned, hogyha valóban úgy érzed, hogy ez ad neked valamit, és nem pedig egy kényszer, mert az, amit kényszerből csinálsz, az sajnos a legtöbb esetben nem fog úgy történni. És annál rosszabb nem történhet veled, mint hogyha 3 hónap múlva vagy 1 év múlva ránézel erre a tervre, és azt látod, hogy semmi nem sikerült, és ennek valószínűleg az az oka, hogy amikor leültél, akkor még nem láttad annyira, nem érezted, hogy mire van szükséged, nem azokat írtad le, amik igazán fontosak neked, hanem lehet, hogy azokat írtad le, amiket a szüleid, a barátaid, a társadalom irányít neked, hogy most éppen mi az, amit neked feltétlenül nem el kell érned. Természetesen ez nem azt jelenti, hogy lebeszélek a tervezésről, mert én aztán igazán egy nagy tervező vagyok, én nekem 1500 Excel fájlom van különböző tervekkel, de azért, mert nekem most az élethelyzetem olyan, hogy tényleg napról napra egy vállalkozásban muszáj tervezni. Ezzel szemben a magánéletemben most igazából nem csináltam terveket, mert egész egyszerűen nincsen bennem az a késztetés, nem látom előre, hogy mi az, amire igazából vágyok. És amíg ez nem születik meg bennem, hogy mi az én igényem, mi az, amit én szeretnék csinálni, addig nem visz előre a tervezés, sőt, inkább hátráltat, inkább frusztrációt okoz. Tehát
Az én javaslatom az, hogy természetesen tervezzél annyi időre, és úgy, és akkor, amikor ez neked a legjobb. És ne tervezzél, hogyha te most úgy érzed, hogy neked ez most kényelmetlen, frusztráló, és nehézséget okoz, mert akkor nem fogsz sikereket elérni.